Tisztelt vendégeink, tisztelt megjelentek! Esztár község önkormányzatának nevében szeretettel köszöntök mindenkit az államalapítás ünnepén, amely községünkben az új kenyér ünnepe is. Ezen a napon elismerő díjak átadására is sor kerül. Köszöntöm továbbá településünk polgármesterét, Szécsi Tamás urat, a képviselőtestület tagjait, Szabó Károly urat, Kismarja polgármesterét, azokat a vendégeinket, akik már részesültek az Esztár község képviselőtestülete által 2014-ben alapított díjakból, elismerésekből, és azokat a vendégeinket is, akik a mai napon fogják megkapni az említett elismeréseket. Köszöntöm az elismerésre jelöltek családtagjait, hozzátartozóit is. Tisztelt jelenlévők! Ünnepségünk kezdéseként énekeljük el a himnuszt. Megkérem Szécsi Tamás polgármester urat ünnepi nyitóbeszédének megtartására. Ezekben a napokban, az államalapítás napján szerte az országban kezdetét veszi kisebb-nagyobb ünnepségek sorozata, emlékezve a Szent Istváni idők hagyatékára, mind a szellemi, az erkölcsi és a társadalmi berendezkedés tekintetében. Községünk első írásos emléke 811 évvel ezelőtt született, 1215-ben. Hogy mind a 811 évben megemlékeztek-e valamilyen formában és módon az államalapításról, azt nem tudjuk pontosan megmondani. De talán nem is ez a legfontosabb kérdés. Számomra fontosabb kérdés az, hogy az ünneplést és az emlékezést követi-e bármilyen szintű felismerés, ráébredés, önvizsgálat arra vonatkozóan, hogy jó úton járok-e? Egyénként. Jó úton járunk-e, mint közösség, akik mindannyian a társadalom építőkövei vagyunk? Jó úton jár-e a nagyobb halmazt képviselő csoport, a társadalom? Helyes úton járnak-e a társadalmat vezető emberek? Helyes-e az általuk képviselt felfogás? Legyen az morális, erkölcsi, politikai és még sok egyéb tekintetben. Leképezi-e a társadalmunk óhaját és elvárásait? A kettő nem létezik egymás nélkül. Mindenki érezheti és eldöntheti a saját maga életére gondolván, hogy ez így történt-e és történik-e az országban. Emlékezni és ünnepelni valamilyen eseményt úgy érdemes és célszerű, hogy komolyan hiszünk abban, amiről emlékezünk, és nem utolsó sorban tanulunk és okulunk belőle. Úgy, hogy ugyanazokat a hibákat már nem szeretnénk elkövetni, amit elődeink elkövettek. Én azt érzem, hogy a mi politikai, közösségi és vallási vezetőink mégis időről időre elkövetik ugyanazon hibákat, és nem akarunk okulni
az országunk és a világ történéseiből. Elég, ha a körülöttünk zajló világ eseményeire és az országunkat sújtó környezeti és természeti tragédiákra gondolunk. Tisztelt ünneplő közönség! Országunk és a benne élők 36 évvel a rendszerváltás után talán most esélyt adott magának az őszinte szembenézésre és felismerésre, hogy az az út, amit elkezdtünk egykor, amin jártunk és járunk, az nem a legjobb és a legegyenesebb számunkra, az egyénre és az abból kinövő társadalmunk számára. Esélyt adott arra, hogy Magyarországot élhetőbbé és szabadabbá tegyék. Reményt arra, hogy egy gondolkodó társadalom épüljön fel, hogy az egyének bölcsebb és felelősebb döntéseket tudjanak hozni, amely által a társadalmunk lelke és hite erősödhet. Reményteli volt hallani az újonnan megválasztott köztársasági elnök úr megválasztását követő beszédének záró mondatát, amely így szólt. Mert az állam nem önmagáért van, az állam az emberért van. Tisztelt jelenlévők, kedves díjazottak! Az új búzából készült kenyér elkészült. Rajta a legszebb színek alkotta piros, fehér és zöld nemzeti lobogónkkal. Ha a kenyérre vetjük tekintetünket, többet láthatunk egy elkészült pékárútól. Kétkezi munkát, szorgalmat, verejtéket, izzadtságot, kitartást, örömöt és bánatot, és az ezt körülölelő nemzeti szalagban pedig egy nagyon szép ország gyönyörű vidékét, Bihart és magunk szűkebb pátriáját, Esztárt láthatjuk. Láthatjuk a sorainkban ülő díjazottjainkat, akik nekünk, itt élőknek szintén szolgálhatnak példaként, mindennapi kenyérként, lelki táplálékként. Életükre és szakmai életútjukra a kenyér szimbólumaként említett kitartás, szorgalom, kétkezi munka, a munkájukba vetett hit a jellemző. Mindannyian a munkájuk során kollégáikat tisztelve végezték, és végzik a munkájukat. A munkához és az elvégzendő feladathoz való hozzáállásuk példamutató mindannyiunk számára. Az élet különböző területén alkottak maradandót, ezért köszönettel és hálával tartozunk nekik. Legyenek nagyon büszkék az eddigi szakmai életútjukra és teljesítményükre, mint ahogyan az esztári közösség is nagyon büszke rájuk. Kívánok mindannyiuknak nagyon jó egészséget, munkájukhoz további szép szakmai sikereket, családjuk és közösségük körében pedig méltó ünneplést a mai alkalomra. Köszönöm, hogy meghallgattak. Mindannyiunk nevében megköszönöm Szécsi Tamás polgármester úr előremutató szavait. Most pedig az új kenyér megáldása következik. Felkérem Szabó Zsolt lelkész urat, az esztári református egyházközség lelkészét, az új kenyér megáldására. Ami együttlétünket áldja, és szentelje meg az Úr, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök és igaz Isten. Ámen. Istennek írott igéjét szeretném olvasni és hirdetni, úgy, hogy az írva található Ámosz próféta könyvében, a 8. rész, 11. és 12. részében. A megnevezett helyről ezen az ünnepi alkalmon Isten igéje így szól hozzánk. Jön majd olyan idő, így szól az én Uram az Úr, amikor éhséget bocsátok a földre. Nem kenyérre fognak éhezni, és nem vízre fognak szomjazni, hanem az Úr igének hallgatására. Támolyognak majd tengertől tengerig, és északtól keletig,
bolyonganak és keresik az Úr igéjét, de nem találják. Kedves ünneplő testvéreim, soha nem látott kihívásokkal teli időket élünk, és úgy gondolom, hogy ezzel a kijelentésemmel sokan egyet értenek. Olyan időket érünk, amelyeket még az idősebb nemzedék is azt mondja, hogy nem tapasztalt. Ők csak arról tudnak beszámolni, hogy ilyet még nem éltek át soha. Szárazság és asszály van mindenhol. A növények, a termények, amelyeket ültettünk, szinte kiszáradnak. Hiába próbálunk mindent megtenni, hiába próbáljuk locsolni. Sőt, még a víz is nagyon kevés. Hiába teszünk bármit, nem látjuk annak eredményét. Kérdezhetnénk most ebben a helyzetben, hogy egyáltalán van-e valami, amiért hálát adhatunk. És a válasz egyértelműen az, a felolvasott ige tükrében, hogy igen, van miért hálát adni. Minden napért, amiben Isten kegyelmét megtapasztalhattuk, és megtapasztaljuk. Mert Ámos próféta jövendőlése szerint sokkal rosszabb idők is jönnek. Olyan éhség fog támadni a földön Isten igéje iránt, amely a testi éhségnél is sokkal nyomorúságosabb, elviselhetetlenebb. Ma azt látjuk, hogy a modern ember hogyan gondolkozik. Modern ember úgy gondolkozik, hogy nincs szükségem Istenre. Mire utal ez? Utal az, hogy nem járunk templomba, nem vesszük komolyan Istennek igéjét, nem vesszük komolyan azt, hogy létezik fölöttünk valaki, akitől függ minden, szó szerint minden. Nem kell az Isten, nem kell az ő segítsége, és nem kell az ő igéje sem. Modern ember hozzáállása az, hogy majd én mindent megoldok. Majd én mindent megoldok, a szárazság kérdését, a Duna vízállását, a népesség fogyását is lehetne sorolni. Ez a hozzáállás azonban, azt kell mondjam, szeretett testvéreim, hogy nem vezet máshoz, mint elsivatogodáshoz. Mégpedig a lelkünknek az elsivatogozásához. Hogyha elfordulunk Istentől, akkor ez lesz a következménye. Ne várjuk meg, testvéreim, hogy ezek az idők, amikről Ámosz próféta írt, eljöjjenek, forduljunk Isten felé, valljuk meg bűneinket, és térjünk meg, amíg nem késő. Ezért csendesedjünk el és imádkozzunk. Urunk, megköszönjük ajándékaidat, mindazokat, amiket a testnek és a léleknek is adtál. Új kenyér ünnepén áhítattal vesszük kezünkbe a kenyeret, a földi életünk megtartó táplálékát, és elcsodálkozunk a zsoltárossal együtt alkotásaidon, kezed minden munkájáért. Hálát adunk. A nap, a hold, a csillagok mind téged dicsérnek. Bocsáss meg nekünk, amikor mi át akarjuk venni a te szerepedet, amikor azt hisszük, hogy mi majd megoldunk mindent a saját erőnkkel. Ne engedd, Urunk, hogy elsivatagosodjon a környezetünk és a lelkünk. Szükségünk van rád, szükségünk van irgalmadra és szeretetedre. Ne vondd meg tőlünk, bocsáss meg vétkeinket, és adj megtérést a mi magyar népünknek. Hallgass meg minket, ami Urunk, az Úr Jézus Krisztus nevében kérünk, aki így tanított bennünket imádkozni. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Az örökkévaló Isten, aki teremtett mindeneket, áldja meg a mi mindennapi kenyerünket,
Áldja meg népünket és magyar nemzetünket. Adja meg nekünk irgalmasan azt, amit nem érdemelünk meg, és bocsássa meg bűneinket, hogy szívünkkel újra hozzátérhessünk. Amen. Megköszönöm Szabó Zsolt lelkész úr igei gondolatait, és hogy a jelen valóban rendkívül nehéz helyzetben Isten üzenetét tolmácsolt, amely reményt és bátorítást ad a jövőre. Az említett díjak átadása következik. Előtt azonban szeretném elmondani, hogy a megáldott új kenyér a 2023-ban Eszter községért emlékérmet kapott 90 nagypékség Kft. Ügyvezető igazgatói Nagy István és Nagy Zsolt jóvoltából került az asztalra. Tisztelt vendégeink, tisztelt megjelentek! Eszter község önkormányzatának képviselőtestülete a 2014. év július 18-i ülésén fontos és előremutató döntést hozott. Rendeletet alkotott az Eszter község díszpolgára cím, az Eszter községért emlékérem, valamint a Svélesz György díj alapításáról és az ezekhez kapcsolódó elismerések odaítélésének szabályairól. E döntés célja világos volt. Méltó módon elismerni mindazokat a személyeket és közösségeket, akik kiemelkedő érdemeket szereztek a helyi közösség szolgálatában, és példájukat az utókor számára is megőrizni. A kitüntetések révén lehetőség nyílt arra, hogy köszönetet mondjunk mindazoknak, akik munkájukkal, életművükkel hozzájárultak Eszter fejlődéséhez, szellemi és anyagi gyarapodásához, értékeinek megőrzéséhez. A 3 alapított elismerés közül a legmagasabb szintű az Eszter község díszpolgára cím. Ez a díj azoknak a magyar vagy külföldi állampolgároknak adományozható, akik Eszterért végzett kiemelkedő tevékenységükkel, életútjukkal általános elismerést vívtak ki, és hozzájárultak a község fejlődéséhez, jó hírnevének öregbítéséhez, polgárai életminőségének javításához. Eszter község önkormányzatának képviselőtestülete az Eszter község díszpolgári cím megalapítását követő 12. évben úgy határozott, hogy az Eszter község díszpolgára cím a 2026. évben nem kerül adományozásra. Az Eszter községért emlékérem azon személyek és közösségek elismerésére szolgál, akik a közélet szervezésében, az önkormányzati intézmények működésében, vagy egy-egy kiemelkedő feladat végrehajtásában hosszú időn át, magas színvonalon és példamutató módon vettek részt. Eszter község önkormányzatának képviselőtestülete a 27/2026. 6.-24-es számú határozatával az Eszter községért emlékérem megalapítását követő 12. évben, tehát 12. alkalommal, a 2026. évben az előkészítő munkacsoport javaslatára az Eszter községért emlékérmet Kalmárné Pap Ilona és Csörsz Gyula részére ítélte oda. Kérem, hallgassák meg az említett személyek életútját. Kalmárné Pap Ilona életútjának ismertetése. Kalmárné Pap Ilona 1968. február 14-én született Berettyújfaluban. Általános iskolai tanulmányait helyben végezte, majd 1982-től a Hajdúszoboszlói Közgazdasági Szakközépiskolában tanult számviteli ágazaton. Életének egyik legnehezebb időszakát még nagyon fiatalon, mindössze 17 évesen kellett átélnie, amikor elveszített édesanyját. Ez a fájdalmas veszteség nagy törést jelentett számára, ugyanakkor az élet már ekkor megtanította arra a kitartásra, felelősségvállalásra és belső erőre, amely később egész pályáját végigkísérte. 1986-ban képesített könyvelői, vállalati tervezői és statisztikusi végzettséget szerzett,
majd ugyanezen év augusztus 1-én munkába állt az esztári November 7 mezőgazdasági termelőszövetkezetnél. Akkori vezetője, Apai József hamar felismerte tehetségét, szorgalmát és megbízhatóságát, ezért olyan feladatokat is rábízott, amelyek túlmutattak egy pályakezdő főkönyvi könyvelő megszokott munkakörén. Pályájában az 1994-es év jelentett újabb fordulópontot, amikor Bagdán Lajos jegyző úr hívására a polgármesteri hivatalban folytatta a munkáját, kezdetben igazgatási területen. Tudatos döntés volt ez részéről. A hivatali munkában hosszú távon több kihívást, sokszínűséget és fejlődési lehetőséget látott, és szerette volna ezen a területen is kipróbálni magát. 1994 és 1998 között saját munkaköre mellett már az önkormányzati könyvelési feladatokba is bekapcsolódott. Időközben határozatlan idejű köztisztviselői kinevezést kapott, majd 2000-ben mérlekképes könyvelői végzettséget szerzett. Ezt követően az önkormányzat pénzügyi csoportjához került, ahol Tarján Jánosné Marika irányítása mellett folytatta szakmai munkáját. 2003-tól vette át az önkormányzat teljes körű könyvelését, valamint a munkaügyi feladatok ellátását is. 2016-ig dolgozott együtt Tarján Jánosné Marikával, akitől az önkormányzati pénzügy minden fogását elsajátíthatta. Marika nem csak szakmai példaképévé vált, hanem az évek során mély, baráti kapcsolat is kialakult közöttük. Ehhez azonban egy jó mester kevés lett volna. Kellett hozzá Icu rendkívüli szorgalma, lelkesedése, precizitása, és a máig jellemző, szinte kifogyhatatlan tudásszom, amely miatt soha nem elégedett meg azzal, hogy egy feladatot egyszerűen csak elvégezzen. Mindig érteni akart annak a hátterét, összefüggéseit, és arra törekedett, hogy munkáját a lehető legmagasabb szakmai színvonalon végezze. A 2017-ben bevezetett önkormányzati ASP rendszer nagy kihívást jelentett az önkormányzati gazdálkodásban. Icu azonban ebben is lehetőséget látott a tanulásra és fejlődésre. A rendszer használatában rövid idő alatt olyan magas szakmai szintre jutott, hogy tudására hamarosan nem csak Esztáron, hanem a környező településeken is igényt tartottak. Kismarja, Tépe, Sáránt, Hosszúpályi, Monostorpályi, Kokad, Derecske és Hencida önkormányzatainál is segítette a pénzügyi feladatok ellátását. Szakmai tanácsaival, gyakorlati tudásával és probléma megoldó képességével. Munkájáért mindenütt elismerést és szeretetet kapott, miközben ezek a feladatok számára is újabb tapasztalatokat és még szélesebb körű szakmai ismereteket jelentettek. Tudása és szakmai tekintélye ma már túlmutat Esztár határain. 2024. július 1-től szakmai tanácsadás keretében a létavértesi járóbeteg ellátást biztosító Létamed Zrt. Könyvelési feladatait is ellátja. Az elmúlt egy évben heti 2 napon a kismarjai hivatali kirendeltség munkáját is segítette. Tapasztalatával, önkormányzati pénzügyi ismereteivel és az évtizedek alatt megszerzett gyakorlati tudásával jelentős segítséget nyújtott az ott dolgozó kollégáknak is. Ahogy pályája során oly sokszor, Kismarján sem egyszerűen egy feladatot látott el. Biztos szakmai hátteret jelentett az ottani munkatársaknak, akik kérdéseikkel, problémáikkal mindig fordulhattak hozzá. Mindezek mögött azonban nem csak egy jó szakember áll, hanem egy családanya és feleség is. 1998-ban kötött házasságot férjével, 2 gyermek édesanyja, Lacié és Icukáé. 2 unoka boldog nagymamája. Munkája mellett mindig fontos maradt számára a család, amely biztos hátteret jelentett számára a hosszú, nagy felelősséggel járó szakmai pályáján. Kalmárné Pap Ilona több mint 3 évtizede szolgálja Esztár közösségét. Munkája jórészt olyan területen zajlik, amely a kívülállók számára sokszor láthatatlan. De a számok, költségvetések, beszámolók, könyvelési tételek és határidők mögött azonban ott van egy település mindennapi működése. Icu számára a munka sohasem egyszerűen egy feladat volt. Hivatás, felelősség és folyamatos tanulás. Olyan ember, akihez a kollégák, vezetők és más települések szakemberei egyaránt bizalommal fordulhatnak. Ha valamire nem tudja azonnal a választ, addig keresi, míg meg nem találja. Tudását pedig soha nem őrizte féltékenyen. Mindig kész volt arra, hogy segítsen, magyarázzon, tanácsot adjon másoknak. Közel 40 év munkája, ebből több mint 30 esztendő Esztár község önkormányzatának szolgálatában önmagában is tiszteletre méltó életút.
De az igazán fontos értéket nem csak az eltelt évek száma jelenti, hanem mindaz a tudás, becsületesség, szorgalom, megbízhatóság és emberség, amely ezekhez az évekhez kapcsolódik. 4 évtizednyi munka, felelősség, tanulás, alkalmazkodás és szolgálat. 4 évtized, amelyet alapvetően megváltozott körülöttünk a világ, megváltozott az önkormányzati rendszer, a pénzügyi szabályozás, a technika és számítógépes rendszerek váltották fel a korábbi munkamódszereket. És most egy újabb fontos állomásához érkezett az élete. 40 év munkában töltött idő, ebből több mint 3 évtizednyi közszolgálat után Icu 2026. október 1-től nyugdíjba vonul. Eszter község önkormányzatának képviselőtestülete, ezért Kalmárné Papilona több évtizedes, kiemelkedő színvonalon végzett szakmai munkája, példaértékű elhivatottsága, a település gazdálkodásának biztonságaért végzett áldozatos tevékenysége, valamint Eszter közösségének szolgálata elismeréseként Eszter községért emlékérem kitüntetésben részesíti. Kedves Icu! Szívből gratulálunk ez a megérdemelt elismeréshez. Köszönjük mindazt a munkát, tudást, energiát és törődést, amelyet Eszterért és az itt élőkért az elmúlt évtizedekben adtál. Kívánjuk, hogy még sokáig számíthassunk szakmai tudásodra, segítőkészségedre és arra a lelkesedésre, amely egész pályádat végigkísérte. Isten éltessen sokáig, és szívből gratulálunk az Eszter községért emlékéremhez. Most pedig megkérem Szécsi Tamás polgármester urat, valamint Fekéné Tarcsi Csilla jegyzőasszonyt, hogy a díjak átadása céljából fáradjanak a színpadra. És miután polgármester úrék feljöttek a színpadra, Icunak ezt a 40 évi munkáját egy tapssal köszönjük meg. És látszik a profizmus, mert kérem Kalmárné Papilonát, vegye át az Eszter községért emlékérmet, oklevelet, és mondja el gondolatait. Hát nehéz most megszólalni, pedig én köztudottan sokat beszélek. Hát, ha most 2 szóval ki kellene fejezni, hogy mit érzek, az egyik a köszönet, a másik pedig a hála. Tehát köszönöm szépen a képviselőtestületek, polgármester úrnak és jegyzőasszonynak, hogy alkalmasnak találtak erre a díjra, és hogy ebben az évben nekem ítélték ezt. Nagyon nagy hála van a szívemben elsősorban a Jóistennek, hogy valamikor ez kijelölte ezt az utat a számomra, és végigkísért rajta, mindig fogta a kezemet. Nagyon köszönöm neki. Köszönöm szépen a vezetőségemnek, különösképpen jegyzőasszonynak azt, hogy mindig támogatott, és mindig lelkesített engem, különböző települések felkérésének eleget téve hozzásegített ahhoz, hogy én ott tudjam végezni a munkámat, ezáltal kiteljesedjen a pályám. Köszönöm szépen a kolléganőimnek, különösen Marikának, hogy elindított annak idején, hogy megismerjem az államháztartási számvitelt, segített mindenben. A jelenlévő kollégáknak a rengeteg munkát, a sok közös élményt, a sok nevetést. Köszönöm szépen a környező települések vezetőinek, a munkatársaknak, hogy megbíztak bennem, hogy felkértek, és elfogadták a tanácsaimat. Nagyon szépen köszönöm. De engedjétek meg, hogy a legnagyobb hálámat a családom felé közöljem, a férjem felé és a gyerekeim felé,
És különösképpen a férjem felé, aki mindvégig velem volt, mindig biztatott, sokszor háttérbe vonult, csak hogy én tudjam végezni a munkámat, és mindig biztatott, hogy meg tudod csinálni, ha nehéz feladat előtt álltam, ha pedig sikerült, mindig büszke volt rám. Azt szeretném mondani, hogy 40 év nagyon hosszú idő, de mint egy pillanat úgy eltelt. Lehet, hogy azért, mert szerettem a munkámat, és tényleg egy pillanatnak tűnt nekem. Azt mondják, hogy ha valakinek a hobbija egyben a munkája, akkor az egy boldog ember. Hát én az voltam. Most eltelt 40 év, igyekeztem, ez a díj gondolom mutatja, hogy valamennyire jól sikerült. Szeretném még tovább folytatni a munkát nyugdíj mellett, de a főszerep most már a pihenésé lesz. A kollégáim számíthatnak rám ezúton is. Nagyon szépen köszönöm nekik a hozzám vetett bizalmukat, meg a szeretetüket, és mindnyájunknak nagyon jó egészséget kívánok, nekik pedig, a kollégáimnak, a vezetőimnek nagyon jó munkát, és további szép sikereket, hasonló szép sikereket. Még egyszer nagyon szépen köszönöm ezt a díjat, boldog vagyok. Most pedig kérem, hallgassák meg Csörsz Gyula életútját. Csörsz Gyula 1961. július 11-én született Esztárban. Élete, munkássága, közéleti szerepvállalása mindvégig szorosan összefonódott szülőfalujával. Általános iskolai tanulmányait Esztárban végezte, majd 1975-től az Alka Máté szakközépiskolában folytatta tanulmányait mezőgazdasági gépész szakon. Középiskolai tanulmányainak befejezését követően 1979-ben az esztári November 7 mezőgazdasági termelőszövetkezetben helyezkedett el. Szakmai tudását a munkája mellett is folyamatosan gyarapította. 1981-ig elvégezte a gépésztechnikusi képzést, valamint hivatásos gépkocsi vezetői képesítést is szerzett. Az 1982 és 1984 között teljesített sorkatonai szolgálatot követően visszatért korábbi munkahelyére. 1985-ben a Műtrágya telepen telepvezetői megbízást kapott, majd 1986-tól egészen 1995-ig ipari főágazatvezetőként dolgozott. A termelőszövetkezetnél eltöltött évek után új területen próbálta ki magát. 1995-től 15 éven keresztül vállalkozóként dolgozott a kereskedelem és a vendéglátás területén. 3 éven át üzemeltette a sok esztári számára jól ismert hangulatpresszót, majd saját italdiszkontot működtetett. Esztár közéletében azonban ennél is hosszabb és meghatározóbb szerepet vállalt. A település választópolgárai először 1998-ban választották önkormányzati képviselővé. 2010-ben ismét elindult a helyhatósági választáson, és a képviselőjelöltek közül a legtöbb szavazatot kapva került a képviselőtestületbe. Ettől kezdve valamennyi önkormányzati választáson újra és újra megmérette magát, és minden alkalommal a legmagasabb szavazatszámmal nyerte el az esztáriak bizalmát. Ezek a számok azonban önmagukban talán keveset mondanak. Sokkal többet jelent az, ami mögöttük van. Egy közösség évtizedeken át megújuló bizalma. Gyula számára mindig különösen fontos volt ez a bizalom. Joggal tekintett rá egyik legnagyobb sikerélményeként, hiszen ennél egy helyi közéleti szereplő aligha kaphat mértékadó visszajelzést. Az emberek ismerik, látják a munkáját, találkoznak vele a hétköznapokban, és választásról választásra azt mondják, továbbra is számítunk rád.
A képviselőtestület 2010-ben alpolgármesteré választotta, ezt a tisztséget azóta is folyamatosan betölti. Közéleti tisztségei mellett hosszú éveken keresztül az önkormányzat főállású munkatársaként is dolgozott, egészen 2026. július 11-én történt nyugdíjba vonulásáig. Ha valaki az említett években Esztáron azt mondta, hogy valamit meg kell javítani, meg kell szervezni, el kell intézni, oda kell szállítani, vagy egyszerűen csak meg kell oldani, jó eséllyel előbb-utóbb Gyuszinál kötött ki a feladat. Az önkormányzatnál ő fogta össze a műszaki teendőket, szervezte és irányította a közfoglalkoztatás mindennapi feladatait, és hosszú időn keresztül ellátta a falugonnaki teendőket is. Munkája éppen ezért nem az íróasztal mögött telt. Ott volt, ahol éppen szükség volt rá. Az utcán, az intézményeknél, a munkaterületeken, vagy éppen az emberek között. Ismerte a települést, és ami talán még fontosabb, ismerte az embereket. Tudta, hol van probléma, hol kell segítség, mit kell sürgősen megoldani, és azt is, hogy egy kisebb településen sokszor nincs olyan, hogy ez nem az én dolgom. Ha valamit el kellett végezni, annak készen kellett lennie. Gyuszit a hozzá közel állók és munkatársai jól ismerik. Sajátos humorát és azt a gyakorlatias gondolkodást, amelynek a végén rendszerint megszületett a megoldás. Nem feltétlenül a hosszú értekezletek és ünnepi beszédek embere, sokkal inkább a cselekvésé. Évtizedeken keresztül volt egyszerre munkatárs, képviselő, alpolgármester, és mindenekelőtt esztári ember, aki számára természetes volt, hogy a saját településéért dolgozik. 2026. júliusában főállású önkormányzati munkatársként nyugdíjba vonult, de közéleti szolgálata nem ért véget. Alpolgármesterként továbbra is részt vesz Esztár életében a települést érintő döntésekben. Csörsz Gyula életútja annak a példája, hogy egy települést nem csak nagy, látványos dolgokkal lehet sokat tenni. Legalább ilyen fontos az évtizedeken át végzett mindennapi munka, a jelenlét, a megbízhatóság, a helyismeret, és az, hogy az emberre akkor is lehessen számítani, amikor éppen nincs ünnepség, nincs fénykép, és senki sem mond érte köszönetet. 1984-ben kötött házasságot, 2 gyermeke született, Gyuszi és Bea, majd 4 unokával ajándékozta meg az élet. Most elérkezett az alkalom, hogy köszönetet mondjunk. Esztár község önkormányzatának képviselőtestülete, Csörsz Gyula több évtizedes, a település fejlődését és közösségét szolgáló munkáját, önkormányzati és közéleti tevékenységét, valamint Esztár iránti elkötelezettségét Esztár községért emlékéremmel ismeri el. Kedves Gyuszi! Köszönjük mindazt, amit az elmúlt évtizedekben Esztárért tettél. Köszönjük a munkádat, a szolgálatodat, a sok megoldott helyzetet, a feladatot, és legfőképpen azt, hogy mindig lehetett, és ma is lehet rád számítani. Szívből gratulálunk az Esztár községért emlékéremhez, és kívánjuk, hogy sokáig jó egészségben viseld annak tudatát, hogy munkádat és Esztárért végzett szolgálatodat a közösség, melynek egész életedben része voltál, nagyra becsüli. Kérem Csörsz Gyulát, vegye át az Esztár községért emlékérmet és oklevelet. Oda kell jöjjek, ahol én nem szívesen szoktam menni. A kedves kolléganő azt mondta, hogy ő szeret beszélni, és azt mondta, hogy hűha. Akkor én mit mondjak? Hát egy pár gondolatot lejegyeztem, hallgassák meg szeretettel, ha el tudom mondani. Tisztelt polgármester úr, jegyzőasszony, kedves esztáriak! Nagy megtiszteltetés számomra, hogy átvehettem ezt a megtisztelő díjat. Őszintén köszönöm a képviselőtestületnek, hogy munkámat ezzel az elismeréssel méltatta. Bevallom, én nem vagyok vagy beszédmondó ember. Számomra nem az számít ki, mennyit beszél. Bocsánat.
Nekem az elvégzett munka volt az irányadó. Nagyon sok emberrel dolgoztam együtt az évek során. Sok közös élmény, munka, nevetés, persze bosszankodás is összeköt bennünket. De talán ettől volt igazán jó ennek a közösségnek részese lenni. Kedves kollégák, köszönöm nektek a megértést, a segítséget, higgyétek el nekem, nélkületek én nem állnék itt. A díjam egy darabja titeket illet. Egy másik darabja a díjnak Esztár község lakóinak jár, akik töretlenül bíztak bennem, bátorítottak választási ciklusokon keresztül, kiemelkedő támogatottsággal. Álltak mellé újra és újra. Számomra ez a nagyfokú támogatás mindennél fontosabb, melynek már hangot is adtam. Remélem nem csalódtak bennem. És végül, de nem utolsó sorban, köszönet és hála családomnak, feleségemnek, gyerekeimnek és unokáimnak. Köszönöm, hogy meghallgattak. A harmadik elismerés a Svélec György díj, amely az elmúlt évben posztumusz díszpolgári címet kapott, legendás igazgató Svélec György tiszteletére került megalapításra. Tudjuk, hogy a kezdetektől fogva ezt a díjat a színpadon az aktuális díjazottaknak Svélec Györgyné Aranka néni adta át. Viszont egészségi állapota ebben már megakadályozza. Kaptunk egy levelet a lányától, Svélec Zsuzsától, és aki lélekben itt van közöttünk és készült erre a díjátadóra, ezt a levelet szeretném változtatás nélkül felolvasni. Tisztelt ünneplő közönség, tisztelt és szeretett esztáriak! Ezen a mai augusztus 20-ai ünnepségen rendhagyó módon édesanyám, a faluban mindenki által Aranka néni vagy tanárnéni, jól ismert Svélec Györgyné nevében, illetve róla szeretnék pár gondolatot megosztani. Megtisztelő és felemelő érzés számunkra, hogy Esztár község önkormányzata immár hagyományként az államalapítás ünnepén az édesapánkról elnevezett díjjal köszöni meg a pedagógusi hivatásukat lelkiismeretesen, hosszú éveken át végző szakemberek munkáját. Az elmúlt évben még édesanyánk jelen tudott lenni ezen az ünnepségen, de sajnos most már egészségi állapota ezt nem tette lehetővé. Tavaly ősszel egészségének, fizikai állapotának hirtelen romlása miatt azt a döntést hoztuk meg, hogy Esztárból Sopronba hozzánk költöztetjük. Már sokkal korábban, évekkel ezelőtt próbáltuk meggyőzni, hogy hozzám vagy a testvéremhez költözzön és éljen velünk. Határozottan tiltakozott, és egyetlen kérése, vágya az volt felénk, hogy amíg ő tud dönteni a saját életéről, el tudja látni magát, mindaddig Esztárban szeretne maradni. Tiszteletben tartottuk döntését, akaratát. Azonban egészségének további romlása miatt biztonságos családi környezetbe hoztuk el, hogy a nap 24 órájában velünk lehessen. Hosszas itthoni ápolás, gondozás után újabb sztrók érte, ami után már nem tudott lábra állni, az otthonápolás sem volt elegendő. Jelenleg július óta a soproni Szent Benedek idős otthonban fekvőbetegként ápolják. Naponta látogatom, és sajnos napról napra látom fizikai és szellemi állapotának hanyatlását. Ezen személyes információkat azért szerettem volna megosztani, mivel tudom, hogy édesanyánkat milyen nagy szeretet és tisztelet övezi Esztárban. Ezúton is szeretnénk megköszönni minden jó kívánságot, minden érdeklődést, személye, állapota felől. Édesanyám, testvérem és a magam nevében is szívből szeretettel gratulálok az ezévi díjazottaknak. Munkájukhoz, illetve megérdemelt nyugdíjas éveikhez jó egészséget, hosszú, boldog életet kívánok. Államalapításunk és az új kenyér ünnepén szeretettel küldöm jó kívánságaimat Esztár község minden lakójának. Kívánom, hogy ilyen éltető szeretetben lehessen részük, mint amit az Esztár, vagy más néven az esztáriság jelent, és nyújtott édesanyánknak. Nagy tisztelettel és üdvözlettel, lánya Svélec Zsuzsa.
Esztár község önkormányzatának képviselőtestülete a 28/2026 6. hó 24-es, valamint a 29/2026 6. hó 24-es határozatával a Svélesz György díj megalapítás követő 12. évben, tehát 12. alkalommal a 2026. évben az előkészítő munkacsoport javaslatára a Svélesz György díjat Hodosánné Szána Valéria és Varga Zsuzsa részére ítélte oda. Kérem, hallgassák meg az említett személyek életútjait. Hodosánné Szána Valéria életútja. Hodosánné Szána Valéria 1964. szeptember 2-án született Derecskén. Általános iskolai tanulmányait Pocsajban végezte, majd Debrecenben a Csokonai Mihály gimnáziumban érettségizett. Pályafutását az érettségi után a Pocsai Nagyközségi Közös Tanácsnál kezdte igazgatási előadó helyettesként, ám életútja hamarosan a gyermekek nevelése felé fordult. 5 éven keresztül képesítés nélküli óvónőként dolgozott az esztári óvodában, majd 1986 és 1990 között a Pocsai, később az esztári általános iskolában napközis nevelőként, illetve tanulószoba vezetőként segítette a gyermekek fejlődését. Mindezek mellett azonban ott élt benne egy régi, kitartó vágy. Óvónő szeretett volna lenni. Erről az álmáról soha nem mondott le. Családanyaként a munka és a mindennapi feladatok ellátása közben is volt benne elegendő elszántság és kitartás ahhoz, hogy célját megvalósítsa. 2000. júniusában a Debreceni Egyetem Hajdúböszörményi Pedagógiai Főiskolai Karán óvodapedagógusi diplomát szerzett, és 2000. szeptember 1-től ismét az esztári óvodában folytatta munkáját, immár szakképzett óvodapedagógusként. Életében mindig fontos helyet foglalt el a család is. 1990 nyarán kötött házasságot, majd férjével közösen teremtették meg családi otthonukat. 1991-ben megszületett fia László, 1997-ben pedig lánya Dorina. Édesanyaként és pedagógusként egyaránt megtapasztalhatta azt a felelősséget, szeretetet és türelmet, amely egy gyermek felnevelésével együtt jár. Szakmai pályafutása során soha nem elégedett meg azzal a tudással, amellyel aktuálisan rendelkezett. Folyamatosan képezte magát, alkalmazkodott a változó óvodai igényekhez, a társadalmi elvárásokhoz és a gyakran változó jogszabályi környezethez. Több 100 óra továbbképzésen, szakmai napon, jó gyakorlaton és belső hospitáláson vett részt. 2007-ben pedagógus szakvizsgát szerzett a Debreceni Egyetem Hajdúböszörményi Varga István Pedagógiai Főiskolai Karán tanügyigazgatási szakon. Hodosánné Szána Valéria számára az óvodapedagógusi munka soha nem csak egy szakmát jelentett, hivatás volt. Évtizedeken keresztül szeretettel, türelemmel és elkötelezettséggel nevelte a rábízott gyermekeket életük egyik legfontosabb, legfogékonyabb időszakában. Munkája központjában mindig a gyermek állt. Az a kisgyermek, aki reggel talán félve lépett be az óvoda ajtaján, akinek egy kedves szó, egy mosoly, egy ölelés jelentette a biztonságot, és aki néhány év elteltével már magabiztosan, élményekkel és tudással gazdagodva indult tovább az iskola felé. Kezei alatt a gyermekek generációi tanulták meg első mondókáikat és dalaikat, a közösségi élet szabályait, az egymás iránti figyelmet, türelmet és szeretetet. Sok esztári gyermek első óvodai sikerélménye, első vigasztalása, első közösen átélt ünnepe és számtalan kedves emléke kapcsolódik hozzá. Mindig arra törekedett, hogy az óvodában eltöltött idő változatos és élményekben gazdag legyen. Fontosnak tartotta, hogy a gyermekek ne csupán egy csoport tagjai legyenek, hanem valódi közösségé váljanak. Együtt játszanak, énekeljenek, nevessenek, fedezzék fel a világot, és olyan közös élményekkel gazdagodjanak, amelyekből később is meríthetnek. A gyermekekkel határozott és következetes volt, ugyanakkor mindig az igazságosságra és az egyenlő bánásmódra törekedett. Tudta, hogy a szeretet és a következetesség nem egymás ellentétei, éppen együtt adják azt a biztonságot, amelyre egy kisgyermeknek szüksége van. Munkavégzését minden területen az alaposság, a pontosság, a precizitás és a szakmai átgondoltság jellemezte. Hosszú pályafutás alatt számos kollégával dolgozott együtt. Tapasztalt óvodapedagógusként tudását nem tartotta meg önmagának. Segítette és mentorálta az újonnan érkező kollégákat, támogatta beilleszkedésüket,
megosztotta velük szakmai tapasztalatait. Egy pedagógusi életpálya értékét nem lehet pusztán a ledolgozott évekkel mérni. Sokkal inkább azokban a gyermekekben, akik felnőttként is emlékeznek a kedves óvónénire. Azokban a családokban, akik bizalommal bízták rá legféltettebb kincsüket. Ezek mellett a munkatársakban, akik számíthattak szakmai tapasztalatára és segítségére, illetve abban a közösségben, amelynek évtizedeken keresztül meghatározó tagja volt. Hodosánné Szána Valéria 2026. július 15-e óta felmentési idejét tölti, és 40 év munkában eltöltött idő után 2026. november 15-én nyugdíjba vonul. 40 esztendő szolgálata mögött gyermekmosolyok, óvodai ünnepek, mondókák és dalok, örömök és nehézségek, rengeteg munka és még több szeretet áll. Esztár község önkormányzatának képviselőtestülete a gyermekek neveléséért végzett több évtizedes, magas színvonalú és lelkiismeretes pedagógusi munkája, szakmai elkötelezettsége, valamint Esztár település lakóinak szolgálatában végzett példamutató tevékenysége elismeréseként Hodosánné Szána Valéria részére Svélec György díjat adományoz. Kedves Valika! E kitüntetéssel Esztár közössége nem csak a pedagógust, hanem azt az embert is köszönti, aki hosszú évtizedeken át szeretettel, türelemmel és felelősséggel fordult a gyermekek felé. Köszönjük a sok száz kisgyermekért végzett munkádat, a nekik adott szeretetet, tudást és biztonságot. Köszönjük a kollégák támogatását és az óvodáért és Esztár közösségéért végzett szolgálatodat. Nyugdíjas éveidhez jó egészséget, sok örömet, szerető családod körében eltöltött boldog éveket kívánunk, valamint azt, hogy mindig jó érzéssel gondolj vissza arra a hivatásra, amelynek életed jelentős részét szentelted. Kérem Hodosánné Szána Valériát, fáradjon a színpadra, és vegye át a részére megítélt díjat. Néhány gondolatot én is szeretnék megosztani. Mindenek előtt hálát adok Istennek, hogy itt állhatok, és megélhetem ezt a napot. Köszönöm neki. Nagy megtiszteltetés és felemelő érzés Svélec-díjat tartani a kezemben, így 40 év után. Annál is inkább, mivel mindig egy olyan értékes dologra vágytam, amire, ha ránézek, visszaköszönnek az emlékek és az élmények. És ez most egy ilyen. Mindig emlékeztetni fog arra sok-sok évre, amit gyerekek között tölthettem. Számomra az óvodai pedagógiai élet egy hivatás volt, egy elhivatottság a gyerekek felé. A gyerekek jelentették számomra az örömöt, a vidámságot, a szeretetet, a humort, de ők adták az erőt, a támaszt és a vigaszt is, ha kellett. Bár gyermekkoromban megfogalmazódott bennem, hogy gyerekekkel szeretnék foglalkozni. Küzdöttem is érte. Mert mindig bíztam benne, hogy a gyermek megtanul minden trendre. A bizalom végtelen volt, de mi végesek vagyunk, elfáradunk, és átadjuk a stafétabotot az utánunk következőknek. 40 év hosszú idő. Volt benne minden. Volt benne küzdelem, fáradtság, volt benne elismerés, siker, öröm és boldogság, volt benne gond és csalódás, szeretet és ölelés.
Mindennek megvan a maga ideje. Ideje van a sírásnak, ideje van a nevetésnek, ideje van a munkának, ideje van a pihenésnek. Számomra a pihenés ideje jött el. 40 év hosszú idő. Mégis elszállt, mint 100 más pillanat. De szíve körzik, nem szavak. Szeretném családomnak is megköszönni a türelmet, mert számomra ez a hivatás egész embert kívánt, és nagyon sokat segítettek, és külön köszönöm a férjemnek, hogy mellettem állt a nehéz időkben. Még egyszer nagyon szépen köszönöm a kitüntetést, az elismerést, nagyon boldog vagyok, és mindenkinek nagy ölelés. Köszönöm szépen! Kérem, hallgassák meg Varga Zsuzsa életútját. Varga Zsuzsa 1988. április 11-én született Debrecenben. Általános iskolai tanulmányait Esztárban végezte, majd a Berettyóújfalui Arany János Gimnázium humán tagozatán 2006-ban sikeres érettségi vizsgát tett. Már fiatalon körvonalazódott benne a segítő szándék és a gyermekek iránti elkötelezettség, amely későbbi pályáját is meghatározta. 2006. szeptemberében kezdte meg tanulmányait a Szegedi Tudományegyetem Juhász Gyula tanárképző főiskolai karán levelező tagozaton, ahol 2011. júliusában gyógypedagógusi diplomát szerzett a tanulásban akadályozottak és értelmileg akadályozottak szakirányon. Főiskolai évei alatt sem csak a tanulmányaira összpontosított. Folyamatosan dolgozott, tapasztalatokat szerzett és képezte magát. 2007-ben irodai asszisztensként tevékenykedett, majd 2008. márciusa és májusa között a debreceni Reménysugár gyermekotthonban gyermek- és ifjúságfelügyelőként dolgozott. Még ugyanebben az évben a debreceni Ötvös utcai Szombati András általános iskolában gyógypedagógusként segítette az autizmussal élő gyermekek fejlesztését, nevelését. Szakmai érdeklődése és sokoldalúsága más területek felé is nyitottá tette. 2008. júniusa és 2009. júliusa között az Egészségügyi Szakképző és Továbbképző Intézet gyógyszertári asszisztensi képzését végezte el, szakmai gyakorlatát pedig a Pocsai Fagyöngy gyógyszertárban teljesítette. Életútjának Esztárhoz kötődő, különösen fontos időszaka 2009. decemberében kezdődött. 2011. júliusáig Esztár község önkormányzatánál adminisztrátorként dolgozott, emellett az Esztári Művelődési Ház teleházvezetői feladatait is ellátta. Mindeközben a közösségi életből is aktívan kivette a részét, több korosztály számára vezetett mazsoret csoportokat, munkájával közösséget teremtett, élményeket adott a gyermekeknek és fiataloknak, és hozzájárult Esztár kulturális életének színesítéséhez. Ezzel párhuzamosan az Esztár Kismarja Általános Iskola óvoda és alapfokú művészetoktatási intézményben gyógypedagógusként és napközis nevelőként is dolgozott. Már ekkor megmutatkozott az a türelem, figyelem és szakmai elhivatottság, amely később egész pályájának egyik meghatározó jellemzőjévé vált. 2011. szeptemberétől 2013. augusztusáig a hallássérültek egységes gyógypedagógiai módszertani intézményében folytatta gyógypedagógusi munkáját, ahol újabb szakmai tapasztalatokat szerezhetett a sajátos nevelési igényű gyermekek fejlesztésében. 2016. szeptemberétől a Berettyóújfalui Tankerületi Központ alkalmazásában az Éltes Mátyás Általános Iskola és Kollégium egymi utazó gyógypedagógusaként végzi munkáját. Feladatai révén jelenleg is több település köztük Esztár, Pocsaj és Kismarja gyermekeinek fejlődését segíti. Az utazó gyógypedagógusi munka különleges hivatás.
Nap mint nap különböző gyermekekhez, intézményekhez és élethelyzetekhez kell alkalmazkodni. Miközben minden gyermekhez egyénileg az ő saját képességeihez és szükségleteihez igazodva kell megtalálni a megfelelő utat. Ez a szakmai tudás mellett nagyfokú empátia, türelem, kitartás és emberség szükséges. Varga Zsuzsa munkájában mindezek az értékek egyszerre vannak jelen. Varga Zsuzsa életútja egy olyan fiatal szakember pályáját mutatja, aki szülőfalujához, Esztárhoz mindvégig erős szálakkal kötődött, és tudását, tehetségét, energiáját hosszú éveken keresztül a település közössége szolgálatának szentelte. A gyermekekkel való foglalkozást mindig is hivatásnak tekintette. A gyógypedagógusi pályát azért választotta, mert hitt abban, hogy a sajátos nevelési igényű gyermekek fejlesztése nem csupán szakmai feladat, hanem emberi küldetés is. Szakmai munkája mellett számos projektben, pályázatban és közösségi programban vett részt, továbbá aktívan segíti a pedagógus közösség munkáját. Munkaközösség vezetőként és mentorpedagógusként elkötelezetten támogatja kollégáit és a pályakezdő gyógypedagógusokat. Az elmúlt 3 évben rendszeresen készítette fel sajátos nevelési igényű tanulóit a Biarnagybajonban megrendezett tanulmányi versenyre, ahol tanítványai minden évben kiemelkedő eredményt értek el, és első helyezést szereztek. Munkájának eredményességét bizonyítja, hogy 2021-ben a Berettyóújfalui Tankerületi Központ elismerő oklevélben részesítette kiemelkedő szakmai tevékenységéért. Pedagógusi munkáját a folyamatos szakmai megújulás, az empátia, a kreativitás és a gyermekközpontúság jellemzi. Mindennapi tevékenységét átszövi az alázat, az elhivatottság és a gyermekek iránti szeretet. Kimagasló szakmai felkészültségével, példamutató emberi hozzáállásával, a sajátos nevelési igényű gyermekek iránti elkötelezettségével, valamint közösségépítő munkájával méltán érdemelte ki az odaítélt elismerést. Esztár község önkormányzata ezért Varga Zsuzsa példaértékű szakmai munkáját, a gyermekek iránti elkötelezettségét, valamint a település közösségi életében végzett értékteremtő tevékenységét Svélec György díjjal ismeri el. Kívánjuk, hogy hivatását még hosszú éveken át ugyanezzel az odaadással, türelemmel és emberséggel végezhesse, és munkája során továbbra is sok gyermek életében jelenthessen biztos pontot, segítséget és lehetőséget a fejlődésre. Kérem Varga Zsuzsát, fáradjon a színpadra, és a részére megítélt díjat vegye át. Hát megmondom őszintén, a színpad mögött jobban szeretek állni és eszet osztani, de ha a díjat kap az ember, azt illik megköszönni, és ennek én nagyon nagy örömmel teszek eleget. Először is köszönöm szépen az előkészítő munkacsoportnak, hogy egyáltalán felmerült a nevem, és úgy gondolták, hogy én méltó lehetek erre a díjra. Köszönöm szépen azoknak a képviselőknek, akik megszavaztak. Köszönöm szépen jegyzőasszonynak és polgármester úrnak, hogy bizalmat adtak számomra. Igazgató bácsit nem ismerhettem, valószínűleg azért, mert még túl fiatal vagyok, lehet ehhez a díjhoz is. De Aranka nénit igen, a múlt évben elmondta, hogy Margóval együtt én jártam fejleszteni hozzá. Nagyon megszerettem, és nagyon hamar, nagyon jó kapcsolat alakult ki köztünk. Tőle nagyon sok történetet hallottam igazgató bácsiról, és ezért még nagyobb megtiszteltetés számomra, hogy az ő nevével fémjelzett díjat megkaphattam. Viszont a jelenlegi vezetést nagyon jól ismerem, és meg szeretném köszönni Törökné Churchillának, hogy a pályám elején hitt bennem és támogatott, és olyan projekteket, pályázatokat bízott számomra, amiben ki tudtam teljesedni. De köszönöm szépen, bár már nem az ő vezetése alatt dolgozom, de köszönöm szépen neki és Szököcs Beának, hogy az ő ajtajuk mindig nyitva áll előttem. Rám jellemző valószínű hibám, hogy én nem szeretek kérni, csak olyan emberektől, akiket igazán szeretek és értékesnek tartok. Ő hozzájuk bármikor fordulhatok, támogatnak, segítenek. Ha biciklit kérek, biciklit kapok. Ha buszt kérek a versenyre, buszt kapok. Ha tanács kell, tanácsot adnak.
a nyöszögök azt is meghallgatják. Köszönöm szépen még egyszer az ő segítségüket. Aki ismer, azt is tudja, hogy csapatban szeretek dolgozni. Úgy gondolom, akkor hozzunk létre értékes dolgokat, ha együtt dolgozunk. Ebben az iskolában nagyon sok emberrel együtt tudok dolgozni, mert hasonló elveket vallunk, és olyan dolgokat tudunk létrehozni, ami szerintem értékes. Ez egy olyan pálya, szerintem nem csak én mondom ezt, hogy nem mindig csak jót kapunk, csalódunk emberekben, próbálunk mindig jót tenni, akarva akaratlanul megbánthatunk másokat, de mindig az az egy célunk, hogy jót tegyünk, tudásunk legjavát adjuk. És amikor nem minden úgy alakul, akkor itt olyan kollégák vannak, és olyan üzeneteket adunk egymásnak, vagy egy olyan jó szót, amik mindig előre visznek a napokba, és új motivációt kapunk, és ez visz előre bennünket az úton. És ezt köszönöm szépen nekik, és ugyanezt köszönöm a közösség tagjainak, akivel együtt dolgoztam ezekben a hosszú években, mert nélkülük nem állnék itt. Egyedül nem tudjuk megváltani a világot. És most jönnek a legfontosabbak, a szüleim, a testvérem, akik olyan értékrendet mutattak számomra, amit követek az úton, és ez szerint élem az életeim. Köszönöm, hogy támogattak, velem voltak mindig, a sok segítséget. És nem hagyhatom ki a barátaimat, a barátnőimet, akik ha vers kell, verset írnak, ha dekorálni kell, dekorálnak, ha egy jó szó kell, nem hagynak egyedül. Köszönöm szépen nekik, hogy kitartanak mellettem, és itt vannak velem jóban és rosszban. És a legfontosabb személynek köszönöm, a kislányomnak a szeretetét, és azt, hogy együtt jön velem az úton. Még egyszer nagyon szépen köszönöm ezt a díjat, de én mégis azt köszönöm leginkább, hogy ilyen jó emberek vannak mellettem, és kérlek, maradjatok is. Köszönöm szépen. A díjátadó után 2 műsorszámot fogunk megnézni, meglátni, hallani, amely lezárja a mai ünnepségünket. Előtte azonban egy kis rövid technikai átállás lesz, kis picit türelmet kérünk. Mai rendezvényünk lezárása a népdal-néptánc témakörében fog lezajlani. Először a Kismarjáról érkezett Kunya Mariettát halljuk, aki autodidakta módon tanulja a népdaléneklést, és előadásában, ahogy elmondta, szerelmes népdalokat hallhatunk. Majd utána a Főnix Néptánc Együttes műsora következik.
a virág, ha leszakítanálak, mit mondaná babám, ha elhagynálak? Azt mondanám, verjem meg a teremtő, sose voltál igaz szívű szerető. Nincsen kedvem, mert a fecske elvitte, egy ország közepébe letette. Fecske madárhoz vissza a kedvemet, kedvem után a régi szeretőmet. Vártalak, sokat vártalak, minden magányos éjjelen megálmodtalak, és amikor találkoztunk, egyből tudtam én, te vagy az én másik felem, és én a tiéd. Szédített a két szép szemed, nem tudom elmondani, mennyire szeretlek. Elmúltak-e az évek, de nem múlt a szerelmem. Úgy szeretlek tiszta szívből, ahogy kezdetben. Elmúltak-e az évek, de nem múlt a szerelmem. Úgy szeretlek tiszta szívből, ahogy kezdetben. Itt vagyok, s te itt vagy mellettem. Veled sírtam, veled ríttam, veled nevettem. Elmúltak-e az évek, de nem múlt a szerelmem. Úgy szeretlek tiszta szívből, ahogy kezdetben. Elmúltak-e az évek, de nem múlt a szerelmem. Úgy szeretlek tiszta szívből, ahogy kezdetben. Ez a vonat, ha elindult, hadd menjen, én utánam, senki ne keseregjen. Ha valaki én utánam kesereg, a jó Isten a két kezével áldja meg. Kicsi madár, miért keseregsz az ágon? Nem csak te vagy elhagyott a világon. Nékem sincsen édesapám, sem anyám. A jó Isten mégis gondot visel rám. Életemben csak egyszer voltam boldog, akkor is a két szememből a könny hullott. Sírtam is én örömében, hogy szeret, bánatimban, hogy az enyém nem lehet. Nagyon szépen köszönjük Mariettának. Hát ő pályakezdő, a Lokomotív GT zenekar egyik dalcíme az, hogy ő még csak most 14, de reméljük, hogy láthatjuk majd még itt évtizedek múlva is, és úgy gondolom, hogy van alap, ami tovább fejlődhet. Most pedig zárásként valóban a Főnix Néptánc Együttes műsora következik. Engedjenek meg egy ismertetőt, a méltán híres és nagyon nagy neveket felvonultató Főnix Néptánc Együttesnél. Tehát a Főnix Néptánc Együttes műsorát láthatjuk. A táncegyüttes 1990-ben alakult Debrecenben, tehát a rendszerváltás időszakában, és az együttest kezdettől fogva civil, önfenntartó közösségként működött és működik. Legfontosabb célja a magyar néptánc és népi kultúra értékeinek megőrzése, továbbadása és a fiatalokkal való megismertetése. A Néptánc Együttes az évek során fokozatosan nagy létszámú és több
korosztályt összefogó közösségé vált. Az együttes nem csak Debrecenben, hanem Magyarország számos pontján és külföldön is bemutatta a magyar néptánc hagyományait. 2025-ig 52 alkalommal képviselte hazánkat külföldi fesztiválokon, és az elmúlt évtizedekben a világ 53 országában is felléptek. Műsoraikban a Kárpát-medence különböző tájegységeinek magyar és nemzetiségi táncai jelennek meg. A Főnix fontos közösségi és fesztivál szervező tevékenységét is végez. Hosszú időn keresztül szervezte a Tűztánc ifjúsági táncfesztivált és ifjúsági találkozót, amelynek a lényege, hogy hazai és határon túli néptánccsoportok találkozhatnak egymással. A rendezvény célja, hogy így a fiatalok határon, innen és túlról bemutatkozzanak egymásnak a színpadon, illetve barátságok, baráti kapcsolatok és szakmai együttműködések alakuljanak ki. Az együttes szakmai munkájának eredményességét számos fesztiváldíj, nagydíj és nívódíj is jellemzi. Különösen fontos esemény, hogy az együttes korábbi táncosai közül többen a néptáncot hivatásként folytatják, és 2025-ben már 16 olyan egykori táncosról számoltak be, akik diplomát szereztek a Táncművészeti Egyetemen. 2025-ben a Főnix Néptánc Együttes fennállásának 35. évfordulóját ünnepelte. A jubileumi év egyik kiemelkedő eseménye a Kinyílik a Kincses Láda című gálaműsor volt a Csokonai Teátrumban. A több órás előadáson nem csak a jelenlegi táncosok, hanem a korábbi tagok is felléptek, és így összesen 156 táncos állt a színpadra rendhagyó módon, így több generáció találkozhatott egymással egy közös ünnepen. A Főnix Néptánc Együttes történet ezért nem csupán táncelőadások és fellépések sorozata. Több mint 3 évtized egy olyan közösséget épít, amely a magyar népi kultúra értékeit a gyermekek és fiatalok számára is élővé teszi. A hagyományőrzés mellett fontos szerepet kap a tehetséggondozás, a közösségépítés, a hazai és nemzetközi kapcsolatok ápolása, valamint a magyar néptánc népszerűsítése. Hát ennyi szöveg után lássuk és halljuk őket.
Alkonyodik a faluba, szépen muzsikálnak. Muzsika szó elhalik az Alvígi utcába. Fehér a ház, zöld az ablak, csipke a függöny rajta. Abba mulat a szeretőm, az a csinos barna. Ja Istenem, de szomorú sora van egy lánynak. A bánatát titkolni kell, nem mondhatja másnak. De a legény a bánatát nótára lerakja. Alkonyattól Pirkadatig cigány banda húzza. De a legény a bánatát nótára lerakja. Alkonyattól Pirkadatig cigány banda húzza. Elmosta a víz a gyalogútat. Szeretnélek, babám, de nem szabad. Szívemben nagy bánatot viselek. Babám, mert a tiéd nem lehetek. Kerekes út van az udvaromba. Barna legény van a szomszédomba. Csak a szemem nem merem rávetni. Nem hagyják az anyáik szeretni. Nyáron nyílik a sok piros rózsa. Nem tudlak elfelejteni soha. Rózsálevélű szel mind lehullik. Az én szívem soha meg nem nyugszik. Rózsálevélű szel mind lehullik. Az én szívem soha meg nem nyugszik. Isten veletek, nagy rimóci lányok. Már én többet nem járok hozzátok. Amíg jártam, azt is köszönjétek. Jó az Isten, fizesse meg néktek. Amíg jártam, azt is köszönjétek. Jó az Isten, fizesse meg néktek.
Feleségem olyan kövér, nem férek a lába közé. Feleségem olyan kövér, nem férek a lába közé. De nincsen kenyér, nincsen só, feleségem sincsen jó, de csuhalja. Majd lesz kenyér, majd lesz só, feleségem is lesz jó, de csuhalja. Ördög bújt a vonóba, százasak a lapomba, de csuhalja. Bújj ki ördög a vonómból, százas meg a kalapomból, csuhalja.
Hát mindannyiunk nevében megköszönjük a Főnix Néptánc Együttes színvonalas és fergeteges előadását, és úgy gondolom, hogy az ismertetőben felolvastam róluk, egyáltalán nem volt túlzás. Most pedig ünnepségünk zárásaként hallgassuk meg és énekeljük el a szózatot.